Az érvelés egy szupereszköz lehet, de nem csak az igazság kiderítésére, hanem a totális összezavarásra és a manipulációra is. Most lerántjuk a leplet a leggyakoribb trükkökről, hogy te is felismerd, ha valaki épp a logikáddal játszik. Na, kezdjük is egy igazi klasszikussal, a Chewbacca védelemmel. Ez a South Parkból származó zseniális idézet tökéletesen bemutatja, bár persze teljesen abszurd módon, hogyan lehet egy vitát totális képtelenségekkel kisiklatni. De ez, ahogy mondtam, csak a jéghegy csúcsa. Ma megnézzünk egy csomó hasonló trükköt. A célunk az, hogy felépítsünk egy saját kis kritikai gondolkodási eszköztárat, amivel észrevesszük, ha valaki ilyen hibákkal próbál megvezetni minket. Rendben, vágjunk is bele. Nézzük meg az első kategóriát. Azokat a logika alapvető szabályait, amiket a mindennapi vitákban a leggyakrabban szoktak megszegni. Ezt a hibát néha elég nehéz észrevenni a hétköznapokban, de az irodalom szerencsére ad pár zseniális példát rá. Nézzünk is egy igazi klasszikust. Ugye? Milyen gyönyörű? Ez a párbeszéd tökéletesen megmutatja, mi az a körben forgó érvelés. Egy logikai hurok, amiből egyszerűen nincs kiút. A szégyen az ivás oka, az ivás meg a szégyené. Zseniális. Na ez az érvelési hiba a politika egyik nagy kedvence. Gyakran használják arra, hogy félelmet keltsenek valamilyen új változtatással szemben. A forrásunk egy elég extrém példával illusztrálja ezt a hibás logikát, de a politika is tele van ilyennel. A forrás szerint például Donald Trump is pont így érvelt a bevándorlás ellen. Azt sugallta, hogy ha megnyitják a határokat, az elkerülhetetlenül a teljes káoszhoz vezet. Lépjünk is tovább, és nézzük meg, hogy az érvelés legnagyobb hibái néha nem is kívülről jönnek, hanem a saját agyunkban, igen, a belső ellenségtől. És íme a Dunning-Kruger hatás. Ismerős, nem? Amikor valaki még alig tud valamiről, de pont ezért rettentő magabiztos. Itt a grafikon a butaság hegyének nevezi ezt a csúcsot. Aztán, ahogy egyre többet tanul, rájön, hogy mennyi mindent nem tud, ez a kétségbeesés völgye, és csak innen sok tapasztalattal kezd el újra épülni az igazi, megalapozott magabiztosság. A válasz a kognitív disszonancia. Ez egy elképesztően erős pszichológiai jelenség, ami mindannyiunkat érint. És hogy mit is jelent ez pontosan? Erre egy híres politikai példa adja meg a legjobb választ. A forrás szerint az iraki háború után a Bush kormány a bizonyítékok ellenére is ragaszkodott a tömegpusztító fegyverek létezéséhez. Ezt pedig mindannyian csináljuk. Sokszor inkább átértelmezzük a valóságot, mint hogy szembenézzünk a tévedésünkkel járó kellemetlen érzéssel. Most pedig jöjjenek a számok. Hiszen a számok nem hazudnak, vagy mégis, nézzük meg, hogyan lehet még az objektív adatokat is úgy csűrni-csavarni, hogy teljesen megtévesszenek minket. Kezdjük egy látszólag egyszerű sportkérdéssel. A válasz viszont egyáltalán nem az, amire elsőre gondolnánk. És itt jön a meglepetés, a Simpson paradoxon. A táblázat szerint Miller jobb volt a 2 pontosokban és a 3 pontosokban is. Mégis Jordan összesített százaléka a magasabb. Hogy lehet ez? Hát úgy, hogy a dobásaik összetétele teljesen más volt. Jordan sokkal kevesebben nehezebb 3 pontost vállalt, ami lehúzta az átlagát. Ez tökéletesen mutatja, hogy az átlagok néha mennyire félrevezetőek tudnak lenni. Ezzel a vicces rajzzal pedig be is mutatnám a szerencsejátékosok tévedését, azt a hitet, hogy a sok balszerencse után már törvényszerűen jönnie kell a szerencsének. De van ennél egy sokkal durvább, valós történet is. Ez a hihetetlen eset megmutatja, milyen drága árat fizethetünk azért, ha elhisszük, hogy a múltbeli véletlenek befolyásolják a jövőt, pedig a golyónak ugyebár nincs memóriája. És most emeljük a tétet, lépjünk egy szintet, és nézzük meg, hogyan kombinálják ezeket a technikákat, hogy nagyszabású politikai befolyásolásra és modern propagandára használják őket. Ezt úgy kell elképzelni, mint egy erőteljes és sajnos elég széles körben használt forgatókönyvet a választások manipulálására. Szóval a recept a következő. Először is találj egy félelmet. Aztán hibáztasd érte az ellenfelet. Utána támadd őket annyira, hogy a saját szavazóiknak is elmenjen a kedvük az egésztől, és a végén az egész választás már nem is arról szól, hogy ki mellett, hanem hogy ki ellen szavazunk. Ez a karikatúra pedig tökéletesen illusztrálja a módszer egyik kulcsfontosságú elemét. Kell egy egyszerű, könnyen megjegyezhető és ismételgethető ellenségkép. És hogy mi ebből a legfontosabb tanulság? Az,
hogy a legjobb védekezés, ha egyszerűen csak tudatában vagyunk ezeknek a hibáknak és torzításoknak, ha ismerjük őket. És ezzel a provokatív gondolattal zárunk. Most, hogy ismered a trükköket, vajon tényleg kevésbé leszel sebezhető, vagy csak egyszerűen jobban észreveszed majd, hogy milyen gyakran dőlsz be nekik te is? Ezen érdemes elgondolkodni.